Itt meg tudsz. Tisztelt utasaink, a GySEV ZRT nevében köszöntjük Önöket a Budapest-Kelet-földi közlekedő 981-es számú Scarbantia Intercity vonaton. A vonat Fertőszent Miklós, Kapuvár, Csorna, Győr, Komárom, Tata és Tatabánya állomásokon áll meg. A kábítószer megelőzése érdekében kérjük, hogy csomagjaikra, értéktárgyaikra fokozottan vigyázzanak, azokat nem adják őrizetlenül. Felhívjuk figyelmüket, hogy a vonatokon, valamint a vasútállomások és megállóhelyek utasforgalom részterében nyugodt területén tilos a helyzás. Az optimális hőmérséklet elérése érdekében kérjük, hogy csukterem ajtóit és a fülkék ajtajait csukják be. Köszönjük! Tájékoztatjuk kedves utasainkat, hogy